Második alkalommal rendezték meg a V4 Fesztivált és színházi találkozót. A 4 napos fesztivált a Tetszettek volna forradalmat csinálni című előadás zárta, melyet a 2 hetes színházi workshop ideje alatt állítottak színpadra 4 ország színészei. Nézzük a próbafolyamatot és a fesztivál napjait. Vadidegen emberek teljesen más kultúrából, teljesen más tradíciókkal, csak bemennek egy színpadra, megvan a közös atmoszféra, és azonnal működik. Bakos Kis Gábor vagyok, Magyarországról jöttem, és jelen pillanatban a Budapesti Nemzeti Színházat képviselem. Já se jmenuji Mirek Liška a jsem z Těšínského divadla, z české scény. Przyjechałem z Polski, z teatru, który znajduje się w Radomiu. Havasi Péter vagyok, és a Kassa Itália Színház képviseletében jöttem. Myslím, že to je samozřejmě velmi obohacující pro každého herce, protože setkat se s dalšími 3 národnostmi a vytvořit s nimi představení během 14 dnů, pracovat s nimi v různých jazycích, pozorovat pouze jevištní prostředky a podobně, je velmi obohacující pro každého herce. Mindenképpen izgalmas, hogy nyelvileg ezt hogyan tudjuk egymással megértetni, aztán a kezdeti zavart nézések, tekintetek, vagy zavart viselkedések így leomlanak a napok során, és akkor látjuk, hogy gyakorlatilag ugyanazt a nyelvet beszéljük, ez pedig a színházban. Ze 4 národností, Vyšehradské 4 a dáváme dohromady představení o tématu, které je naší zemí společné, a sice o tématu pádu komunismu. I když naše země toto téma prožívaly různě, je to společný rys, společná věc pro naše země. A o tom, co máme společné, teďka hrajeme a vytváříme vlastně představení, které bude výsledkem tohoto workshopu. In cattedra costei di Maria Ponte. A hangulat az nagyon baráti, ez egy tipikus színházi fesztivál hangulat. Barátkozunk, ismerkedünk. Hát ugye együtt vagyunk elszállásolva, úgyhogy tulajdonképpen a nap 24 órájából azt a 6 hetet, amit leszámítunk alvásra, az összeset. Tehát együtt járunk ebédelni, együtt próbálunk, együtt nézünk világbajnokságot próba után, szóval a nap 90%-át együtt töltjük. A shopon zajlott a munka, addig javában elkezdődött a V4 Fesztivál is. Első nap a megnyitó ünnepséggel. Nagyon fontos szerepet játszik a város életében a színház. De a fesztiválról azt tudom mondani, hogy ennek a városon túlmutató jelentősége is van, hiszen itt a régiónak, most nem csupán a Vác környéki régiót értem alatta, hanem a közép-európai régiónak egy jelentős eseményéről van szó. Ez azért is fontos, mert valóban túlmutatva a város kulturális életén egy olyan fejlődés előtt álló régiónak
az életébe kapcsolódik bele, ami Közép-Európát jelenti. Vác városának a kulturális erejét jelenti az, hogy egy ilyen találkozót meg tud szervezni, és mindenekelőtt ennek a Unokanyar Színháznak a vezetői dicséri azt, hogy nehéz gazdasági helyzetben is nem csak hogy működtetnek egy színházat kiváló színvonalon, hanem mernek nagyobb léptékbe gondolkodni, és Közép-Európában is a színházi életet idehozni és bemutatni a térségnek, Vác városának és minden ide látogatónak. A nyitógála után már semmi nem maradt hátra, megkezdődött a 4 napos fesztivál. Az első nap estéjén a Zsolnai Színház előadását nézhették meg az érdeklődők. A két nő féltékenységi konfliktusát mutatja be, 2 férfi színész által játszva. Az előadás magyar származású rendezője és a 2 szlovák színész nagyon elégedett volt a darab fogadtatásával. Zoberieme sa a pôjdeme na svadobnú cestu. My poletíme lietadlom, ja už som kúpila mapu. A potom pôjdeme loďkou na výlet na ostrovy, to si vymyslela. To si vymyslela. Veľmi sa mi páči to, čo sa vlastne udialo aj dnes, že prišla plná sála ľudí v meste ako je Vác, ktoré neviem, nejak som to nezistoval, ale nemyslím si, že má nejakú silnú divadelnú históriu. Napriek tomu prídu 2 chlapci v réžii Maďara, prídu do Vácu a idú zahrať niečo, čo jednoducho musí byť titulkované. Tí chlapci hrajú v ženských šatách. Obrovský zážitok vidieť, že je plný dom, ako sa hovorí. Hangulat a fesztiválon nagyon jó, igen, először vagyok itt, és meg kell mondani, hogy az emberek éhesek a színházra, itt látom a nézőkön, telt ház volt, magában fantasztikus az erőfeszítés, amit az itteni emberek, a színházbeliek véghez vittek, hogy felújították a színházat, valami fantasztikus és mindenképpen dicséretre méltó. Nagyon jó ötlet. Itt most a külföldi országokra gondolva nagyon jó gondolatnak találom, hogy többféle náció kultúrája találkozzon, és így aztán hát jobban megismerik egymást, szeretik, tisztelik egymást, ezt mindig jónak tartom. Ennek megfelelően kell teljesítenünk, és azt hiszem, hogy ez sikerül. Istenem, Isten, hogy gyászba borul az egész életem, gyászba borul fölöttem az ég is, mert katona. A fesztiválról az ide látogatóknak is jó véleménye van. Tavaly is voltam ezen a fesztiválon, nagyon-nagyon tetszett, én úgy hallottam, én itt lakom a közelben, és kíváncsi voltam, hogy mennyit változott egy évre rá, és tényleg egyszerűen hihetetlen. Ezután következett Old Tamás 7 randi című előadása. When the night
Egy buszmegállóban hallottam egy dialógust, egy lány meg egy fiú közt, és ez nekem nagyon-nagyon megtetszett, és ezzel kezdődik a hét randi. Tehát szilveszter este volt ráadásul, és nagyon megtetszett, nagyon sokat nevettem rajta, hazamentem, és meg is írtam rögtön az első 3 érenetet az alapján, a dialógus alapján, ami úgy kezdődött, hogy hoztál nekem rózsát, mert az összes jelenet így kezdődik, hogy hoztál nekem rózsát, és erre a struktúrára épül fel az egész. Hoztál nekem rózsát. A Quimby-től nem rózsát, hanem egy jó tanácsot kaptak a nézők. Menjenek el pisálni a koncert előtt, más egyéb ötletem nincs. Köszönöm először is a fotball VB-nek, hogy szünetet tart. Most olyan könnyű minden, szinte csak a semmit ad. A kutyákat elengedtem, és a forgószél elvitte a vihar. Alattunk a tenger, szemben a napsuhan. Nyeljük a csíkokat, és a világ pajkos szellőként suhan. Tékoznom angyal a magasban, többfent nincs baj, nincs haragban. Én nekem nagyon tetszik, tegnap is itt voltunk, holnap is jövünk, holnap után is. Hogy láss csodát, láss az csodát. A harmadik estén a lengyel Radomi Színház előadását nézhették meg a nézők. Éhes pupillákkal, vállamra ördögül, ballal elpöckölöm, az élet jó éjjel. Az előadás 2 főszereplőjét kérdeztük arról, hogy érezték itt magukat náluk. Nie zdążyliśmy jeszcze niestety akurat nasza ekipa obejrzeć żadnych przedstawień, ani żadnych wydarzeń poza wczorajszym koncertem, no i dzisiejszym, na który czekamy, natomiast atmosfera wspaniała. Mam nadzieję, że publiczność bawiła się dobrze, to najważniejsze. Ja się dołączam. To jest bardzo dobrze. Aztán beindult a buli, először az ultravalókkal, majd Dornai Attila búcsú koncertjével. Azt üzenem, hogy jöjjenek el jövőre is a V4 Fesztiválra, és azután is jöjjenek el, ez egy fantasztikus rendezvény, és hát ha nem is ebben a formációban, de másképp mindenképpen találkozni fogunk a közösséggel itt a V4 Fesztiválon. És te, Bernadett, mit üzensz a közönségnek? Azt, hogy jöjjenek el jövőre is, nagyon-nagyon remélem, hogy sokan eljöttek idén is. És aztán jöjjenek el 2 év múlva is, és aztán jöjjenek el 3 év múlva is, és 5 év múlva találkozunk. És ha nem érnek ide nyáron, akkor jöjjenek el időközben, évközben a színházba, mert ragyogó színház működik itt Vácon. Ha nem tudnám lőni, csak most üzennék, nem hisz a mesében, ez a szemében, nem tudni mi van a fejében. A 4. estén a Cseh Társulat Bátori című előadását nézhették meg az érdeklődők. Az előadás főszereplőnőjét kérdeztük, hogy érezte magát itt nálunk. Bylo tady moc, my už jsme tady druhým rokem, loni jsme tady byli s představením Diagnóza, které bylo taky moc fajn, taky jsme si ho moc užili. No a Bátorička, to představení samo o sobě je výborné, takže nám se dobře hraje, my si ho užíváme a kdekoliv ho hrajeme strašně rádi. Ezután következett Hobó fergeteges bulia. A vadászat alapelvei. Hát ez túlélt mindenféle változás, nem veszített el az aktualitását, mármint a vadászatról, mint műről beszélek. Színházi változata is vannak, 2 is, ezeket Vinyánszky úr rendezte, koncertváltozata is volt több, most ez a legújabb. Számomra egy nagyon nagy ajándék, hogy függetlenül, hogy én állandóan előre megyek, de hogy ez minden generációt érdekel ez a dolog, és hogy minden kort túlélt, pedig hát az István a királlyal szemben hát nem támogatást, hanem nyomást kapott. Ennek ellenére az emberek megtartották a művet az érdeklődésükben, és ez ezért nagyon hálás vagyok. Nagymamához indul, kosárral piroska,
olvasta a mesét, de vágy a tilos. És hogy látja a fesztivál sikerét, a Váci Dunakanyar Színház igazgatója, Kisdomonkos Márk, őt kérdeztük. Abszolút sikeresnek értékelem a második V4 Fesztivál és színházi találkozót. Megdupláztuk a nézőszámot, tehát tavaly az első fesztiválon, melyet alig 3 hónapos működés után hoztunk létre, 2500 látogató jött el hozzánk, idén pedig 2014-ben a második alkalommal megrendezett fesztiválra már több mint 5000 nézőt láthattunk összesen a programokon, és ez azt gondolom egy fantasztikus eredmény. A váciak és a környékben lakóknak a egybehangzó véleménye és visszajelzése az, hogy fantasztikus, amit mi így csinálunk, és amit történik ebben a városban és a vonzás körzetében ezzel a fesztivállal és az egész éves működésünkkel, és kapjunk ilyen posztokat a Facebookon, hogy nem is értik, hogy eddig miért nem jártak színházba, vagy miért nem ide jártak színházba Vácra, és hihetetlen, ekkora szemekkel jönnek az emberek, és hihetetlen élmény őket újra és újra látni a színházban és a programjainkon. A fő pont, ami ezt az erőt és ezt az összetartozást szimbolizálta, az pedig ez a workshop volt, ami idén már szerencsére 2 hétig tudott tartani, tehát 4 országból érkeztek hozzánk színészek, és Oll Tamás vezetésével 2 héten keresztül dolgoztak egy előadáson, melynek témája, ami megint csak közös a történelmünkben, az a rendszerváltás 25. évfordulója, és egy előadást hoztak létre, mely az utolsó előadása volt a V4 Fesztivál és színházi találkozónak, ennek címe pedig Tetszettek volna forradalmat csinálni. Bátran mondhatjuk, hogy csináltak. Nagy sikere volt az előadásnak, úgy, ahogy az egész fesztiválnak. Találkozzunk jövőre is! Támogatóink: Emberi Erőforrások Minisztériuma, Nemzeti Kulturális Alap, Visegrád Fund, Visegrád Group, Vácváros Önkormányzata, MBH Security, A Szelence, Püspökfalat Bistró, Király Stúdió, Barlang. Mr. Sandman.